tessék befárulni. Következő. Miért jött? Miről szeretne beszélni? El szeretnék mesélni egy történetet. Ahogy? Az egész az iskolában kezdődött. Először minden nagyon szép volt, szerettük egymást, sok barátom volt az osztályban. De utána minden megváltozott. Igen. És minden egyre csak rosszabb lett. Mert 50 volt ebből az évben. Minden az ő hibájuk volt. A Balázs nem ül mellém, akkor még most is jó tanuló vagyok, történelemből is. Azt, hogy beszéljük a régi iskolámról? Igen. Arról a régi iskoláról? Igen, arról a bizonyos régi iskoláról. Arról a gimnáziumról? A Kodolányi gimnáziumról? Én nem akartam, hogy a rockert bántsák, de Balázs nem engedte, hogy ne bántsák. Próbáltam beilleszkedni, de nem hagyták. Rögöstek a folyosón, volt, hogy bezártak a szekrénybe egész napra. Tanárok meg csak kerestek, én meg nem mertem szólni. Nem mertem kiabálni a szekrényből, féltem, hogy utána még jobban megaláznak. Ne! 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 De volt, amikor jól éreztük magunkat. Vergesztesen elég jó bulik voltak. Senki nem tudta így a táncot, csak én. Meg volt az a gyerek, az a tuza gyerek. Azok is aztán táncoltak. Egyszer volt egy olyan eset, hogy Voltak jó dolgok is. Szaladgáltam a folyosón, és szaladgáltam az osztályteremben is. Szaladgáltam az udvaron. Mindenhol szaladgáltam. Ott is szaladgáltam. Ő mindig szaladgált. Én soha nem mertem. Ő megtette, de én soha nem mertem.
bírom már! Te se tudsz segíteni! Te! Szólaljon már meg! Szólaljon már meg! Kérem! Szólaljon már meg! Erőnk! Takarodj! Pedig csak tanulni kellett volna.